Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursusfix csatornát nézitek, és ismét egy szerintem tök érdekes témát hoztam nektek, az Edge Controller videóba, amiben szervezett szemmel bemutattam magát a kontrollert, már beszéltünk úgymond a gyengeségeiről, de most elhoztam nektek a Edge Plus-ba milyen megoldások vannak a kontrollernek a gyengeségeire. Ugye az első, ami mindenkinek ugyebár feltűnik, hogy hiába modulárisan cserélhetők maguk az analóg karok, amit mindjárt megmutatok. Folyamatos driftelési problémákat tapasztalunk, illetve hát a hangjuk se az igazi, némelyiknek elég hamar szétkopnak, tönkre mennek, és ugye erre a megoldás, ugyebár a TMR, rengeteg videóban bemutattam ezt már nektek, most így külön nem fogom itt kiemelni, viszont ami szerintem minden Edge tulajdonosnak problémája, és tényleg remélem, hogy eljut hozzátok az a videó, az ez a lemáló gumiborítás. Ugye itt nem csak annyi van, hogy kipattan a helyéről, fölválik ragasztó, stb. Ezt nem is tudod szépen visszaragasztani. Szó szerint megnyúlik a gumi, és ez nagyon-nagyon rövid időn belül feljön, és kényelmetlenné válik a fogása, csúnya a kinézete. Nem azért vettünk egy ilyen drága kontrollert, hogy így nézzen ki, de sajnos a gyártó nem megfelelő anyagválasztásának köszönhető ez. És erre igenis van megoldás, ahogy mondtam is ebben a videóban, nem csak a problémákat fogom kiemelni, hanem a megoldásokat is megmutatom. Erre a megoldás az Extreme Rate-nek egy Beyond nevezetű szettje, ez egy Beyond Arc set, kettőféle ilyen set létezik, na ennyi, mert pont nem hoztam olyan szerszámot most ide a videó készítéséhez, amivel ki tudnák nyitni egy... Igen, na szóval egy úgynevezett Beyond Arc setnek a beépítése fogja hozni a megoldást. Van egy videóm, amiben bemutatom, hogy hogyan tudjátok összeválogatni a saját kontrollereknek a feltungoláshoz a cuccokat. Viszont, ha megnézitek, itt már egy mélysejtrácsos, nagyon jó minőségű gumimarkolatot kapunk, amivel plug and play le tudjuk cserélni a hátsó sérült, felmált gumis részt is, illetve egy sokkal jobb, vaskosabb fogást fogunk kapni a kontrollerre, azzal, hogy nem csak itt alul az ujjaink hegyénél van tapadás, hanem itt oldalt is ez a mélysejtrács, ez az egész markunkban egy fixebb érzést ad. Ugye ami fontos, hogy elől effektív, nem annyira nagy szükség van a fogásra, mert itt igazából csak támasztunk. Viszont itt marokkal és ezzel a résszel a tenyerünknek, itt ugye rendesen rá kell tudnunk fogni a kontrollert, itt meg csak támasztunk. Itt csak annyit csinálunk, hogy vagy rászorítunk, vagy támasztunk. Tehát a csúszás az ezen a ponton tud kialakulni, viszont gyárilag is a kontroller csak itt van gumírozással, hát ami ettől függetlenül egészen sikamlós gumírozás. Mi a következő hatalmas nagy problémája ezeknek a kontrollereknek? Hát az akkumulátor. Hát azért azt tudni kell, hogy túl nagy mozgásterünk nincsen, mivel nagyon szűk a hely. Ugye ennek a moduláris kialakításnak köszönhetően sajnos egész szűk helye maradt a Sony-nak arra, hogy megoldja az akkumulátor beépítést, viszont egyes gyártók elkezdtek kísérletezni azzal, hogy kihasználják az utolsó csepp helyet is. Erre azt kell tudnatok, hogy konkrétan egy tűhegyet nem tudnál már utána berakni mellé, de ez például van ez a Perfine gyártó, nem olcsók az akkumulátorai, lassan is érkezik meg, tényleg kicsit nyögvenyelős a megszerzése, a beszerzése, viszont magának a gyártónak a termékével én magam nagyon elégedett vagyok, pár tulajdonos, akinek már építettem be, ők is egészen elégedettek, tényleg emeli a kapacitást, ilyen 20%-a satszoljuk körülbelül. Most az, hogy milyen felirat van ezeken az aksikon, hány milliamper, higgyétek el, az összes gyártó, vagyis hát szinte 90%-ban a gyártók nem írnak rá igazat, mert ha ők ráírnák a valósat, akkor ők nem vennék meg a kutya se, aztán mindenki megvenni attól, aki hazugságot ír rá. Szóval értitek, mi magunk gerjesztjük ezt a témát, nem tudom erről mi a véleményetek, de én úgy gondolom, hogy mi magunk gerjesztjük ezt a témát, hogy hazudjanak nekünk a gyártók, mi magunk kikényszerítjük szó szerint belőlük, hogy muszáj legyen hazudni, de lehet, hogy ez csak egy összeesküvés elmélet. Na, tehát a következő hibát, a következő problémáját ennek, ezzel próbáljuk meg kiküszöbölni. Az a plusz 20% egyébként sokat jelent. Ahogy mondom is, van már pár ügyfelem, akinek építettem be, és meglepően pozitív tapasztalataik vannak, viszont természetesen ettől se kell csodát várni, mert itt tényleg az utolsó milliméterek kihasználásáról van szó. Még a hátsó
ugye itt hátul van egy ütköző szivacs, még azt is ki kell szerelni, szóval konkrétan ugye jelenleg ugye úgy néz ki, hogy itt hátul van egy ütköző szivacs, ami neki nyomja az akkumulátort, és nem teszi lehetővé, hogyha így mozgatod, lötyögjön. Na hát ez is kiszerelésre kerül, és konkrétan olyan pufi a gyárihoz képest ez az akkumulátor, szóval minden hely ki van használva, hogy még az ütköző szerepet is maga ez a megnövekedett méretű akkumulátor fejti ki. Itt nem szó szerint ütközésről van szó, csak hogy nem tud benne mozogni, nem tud mocorogni, rázkódni, mert ez a szivacs csak arról szól, hogy tudjon mocorogni, rázkódni. Még azt is lespórolták, illetve lespórolták róla még a műanyag házat is, mert ugye a gyárin egy műanyag ház van, ez csak egy fólia bevonatos, mint a telefonoknál, pont azért, hogy ez is csökkenti. Itt tényleg milliméterekről van szó, de minden millimétert, hogyha ki tudunk használni, akkor elérhetünk tényleg egy ilyen akár plusz 20%-ot, de csodák nincsenek, ne higgyetek a mesében, amikor valaki azt mondja, hogy dupla akkor akkumulátort tudsz beleépíteni, mert milliamperbe ilyeneket írnak, kamu, át vagyunk verve. Jó, és az utolsó, ami hát hiba, nem hiba, egész sokan jelzitek, hogy a D-pad gombok vagy megváltozik a viselkedésük, például a körrel sokan panaszkodtok, hogy a körnek olyan más lesz a visszajelzése egy idő után, ugye itt egy membrán van, amit lenyomunk, és ugye ez a membrán ki tud esetleg puhulni, nem olyan folyamatosan, tökéletesen ugyanolyan érzés minden egyes gombnak a lenyomása, mint akármikor megvetted. Egyébként ennél a kontránál az X-et érzem egy picit ilyen lagymatagabbnak a többihez képest, de erre ugye a megoldás, amit már egyszer bemutattam, ugye ez a Streamrate-nek a Face Click kitje, ugye itt annyi történik, mindjárt gyorsan kibontjuk. Itt annyi történik ugye, hogy a membránt lecseréljük, hát ide kellett volna már hozni egy szikét egy pillanat. Mert ugye a közben csomagoltam, egy Xbox kontrollerre volt az előbb téma, és azt csomagoltam, ugye küldöm vissza a tulajdonosnak. Tehát a membrános megoldást ugye ki fogjuk cserélni ilyen mikrokapcsolós történetre, és ugye itt már nincs ilyen gond, mindegyik lenyomás pontosan ugyanazt az érzetet, pontosan ugyanazt az érzést fogja adni, és az utak nagyon rövidek lesznek, szóval nem, majd be fogom mutatni, azonnali visszaadás, azonnali érzet, és egy ilyen kattanós hang kíséri majd ezt a jelenséget. Jó. Magáról az összeépítésről különösebben most nem fogok videót készíteni, most igazából az előző videónak a folytatása, mint megoldás, azt igyekezek most bemutatni, mert ne csak felhozzam, hogy igen, mik a hibák, hanem hogy milyen megoldásokat is lehet erre tenni. Összeépítem, és akkor meg fogjuk nézni együtt, hogy sikerült maga a kontroller. Spoiler egyébként, nem az első ilyen kontroller, amire egy ilyen teljes, hát ezt szó szerint mondhatom, hogy teljes upgrade-et csinálok, ami szó szerint az előlap marad gyári, meg ugye ezek a gombok, a ravaszok, de amit csak tudunk, ami hiba forrás ennek a kontrollernél, az minden megvan, ki van cserélve, minden megvan előzve, és én szerintem a tulajdonosnak egy olyan élményt fog adni ez a kontroller, amit a gyárból kijöve már kellett volna tudnia. Na, essünk is neki. Akkor megmutatom az akkumulátor témát, ez hát ha érdekes lehet. Itt szembetűnően jól látható vastagságbeli különbség. Ugye ezen még van egy műanyag ház is, és a műanyag ház az, ahogy látjátok, egész vastag. Szóval ott lehet látni az egészhez képest a műanyag házat, ezen pedig csak ez a szokványos fólia bevonat van, ami a telefonakkumulátoron is. Egyébként nincs semmi szponzoráció ebben, meg semmi, tényleg csak megmutatom nektek, hogy milyen lehetőségek vannak. Ha megnézitek, szélességébe is tudtak nyerni egy nagyon picit. Nem is tudom, hogy mutassam, így látszik. Ugye a vastagságot azt már néztük, magasságba és jelentős a különbség, hát nem tudom, ez kamera mennyire adja vissza. Szóval az a lényeg, hogy van minden szempontból van különbség az akkumulátorok között, vastagságban, mindenben. Felirat alapján a gyárira az van írva, hogy 1050 mAh, erre az után gyártottra pedig az van írva, hogy 1900. Na hát én ezt nem tudom tesztelni, viszont érzetre minimum 20%-kal jobb egyébként, és akkor teljesen gyári csatlakozó minden, ugye bepattintjuk a helyére, és befordítjuk, ugye arra kell figyelni, hogy ez a vezeték az tökéletesen ott fusson, ahol kell, mert hát tényleg szűk itt a hely, és a tálcába is már alig fér be,
befér. Szóval minden, itt tényleg itt ez arról szól, hogy itt ki van maxolva teljesen, és szinte a fóliás kialakításnak köszönhetően a tálcából úgymond bele kell nyomkodni, de óvatosan azért ki ne szúrjuk, de bele kell nyomkodni. Viszont nézzük meg, amiről beszéltem, az a hátsó támasztó szivacs. Ugye van a gyári hátlapban van egy ilyen vastag szivacs, de ez tényleg vastag szivacs, ez ahogy látjátok, ez minimum olyan vastag, mint ez a műanyag, főleg összenyomva, és ugye ez azt akadályozza meg, hogy ez a bent lévő akkumulátor ez így lifeggen, löfögjen, és így csattogjon, értitek, mire gondolok? Egy picit eltart. Na hát, ugye most itt egy másik hátlap is kerül fel, viszont ennek is ugye ki van alakítva az a rész. Én ide egy ilyen vékony szövetes ragasztót szoktam berakni, de ez csak éppen besimul, éppen besimul, pont olyan, mint az a kivágás gyárilag, ami van neki, de már egy ilyen szivacs nem fér el az új akkumulátorral. Szóval itt annyira ki van maxolva minden hely, hogy már nem fog beférni. Így is megmutatom nektek. Igazából összeraktam már teljesen, mert benne van minden ami szemszájnak ingene. És elkezdem összeállítani. Ugye itt most a hátsó ravaszállító gomboknak a helyes felrakásán van a hangsúly. Na, sikerült. És ha megnézitek, ott látszik is az akkumulátor. Ez már teljesen neki van nyomódva a háznak. Szóval itt, hogy lifegés. Itt semmi. Hát most a székemet halljátok. Ha itt is megnézitek, itt már majd a csavar fogja odafeszíteni. Illetve ilyenkor még szoktam azt csinálni, hogy megfogok egy USB kábelt, és ugye mivel az egész kontroller szét lett szedve, ezért egy picit igazítok az egész történeten, és ha megnézitek, a kábelnak a segítségével sikerült beigazítanom, és akkor innentől kezdve már a csavarok össze fogják fogni, de ez az akkumulátor ez nem fog tudni kopogó hangot alapból se kiadni, mert egy fólia vázba van benne effektív, egy alufólia vázba, nincs lehetőség mozgásra, de biztonságos, mert ettől függetlenül egy kemény műanyag vázban van, szóval hiába fólia az akkumulátor, teljesen biztonságos. Ugye a telefonjainkban is ugyanezen az elven van fólia akkumulátor, szóval nem különbözik ez semmiből, csak nem egy vastag műanyag házra pazaroljuk el a helyet, hanem igenis kimoxolunk mindent. Na jó, ha összeraktam, akkor azért megmutatom majd nektek is. Elkészült a kontroller, mielőtt bemutatnám nektek, hogy pontosan mi is történt rajta. Szeretnék megkérni, hogy fontoljátok meg, hogy feliratkoztok a csatornára, esetleg lájkoljátok ezt a videót. Ha szeretnétek támogatni, akkor egy szuper köszönettel meghívhatsz egy kávéra, vagy a csatornatagság funkcióval támogathatod ezeknek a videóknak az elkészítését, amit nagyon szépen köszönöm. Higgyétek el, nagyon sokat jelent, azért van munka ezekkel a videókkal, és igyekszem nektek mindig bemutatni bennük az új aktualitásokat, amik esetleg érdekelhetnek titeket. Egy like, egy megosztás, egy feliratkozás már hatalmas nagy segítség, és hogyha kommentelsz, vagy hype-olsz, azt is nagyon-nagyon szépen megköszönöm. Tehát, ugyebár elkészült a kontroller, kell egy picit finomítanom az átépítésnél, hogy pontosan mi is történt, helyesbítek, bocsánat. Nem Gulikit 720 került ebbe, hanem a gyári analógot egy mágnesesávű TMR-re cseréltük. Ugye a Gulikit 720 is TMR, illetve ez is TMR, viszont annak egyedi kupakjai vannak, ez meg működik az Edge kupakjaival, és a tulajdonos azt kérte, hogy legyen mágneses, de szeretné továbbra is az Edge-nek a kupakjait használni, ugye az Edge-nek is ilyen levehető kupakjai vannak gyárilag. Ennyi módosítás, ezt rosszul mondtam, mert közben egy másik kedves nézőtől érkezett igény, egy PS5 DualSense átépítés, és abba kellett a Gulikit 720, itt az elég sok megkeresést kapok naponta, itt volt egy kis fogalom, zavar, de hozzá azt tudni kell, hogy mielőtt elkezdek bármilyen építést, előtte szépen végigmegyek a listán, és kipakolom magamnak, hogy mik kerülnek bele egy adott kontrollerbe, még véletlenül is legyen az, hogy valaki mondjuk egy komolyabb fejlesztést kért, és nem azt kapta meg valami, nem is volt még ilyen, és nem is lesz, erre nagyon odafigyelek. Tehát, megkapta ugye a kontroller az akkumulátort, amit ugye láthatatok is az előző jelenetben, szerettem volna megmutatni. Ha megnézitek, akkor, amit mondtam is, hogy az USB szinte már majdnem nincs a helyén, de higgyétek el, hogy a helyén van, de itt minden ki van centízve, tényleg milliméterre, nagyon-nagyon ki van centízve, működik, hibátlan, teljesen tökéletes, csak hát
Ez most ott van a helyén, na mondjuk ki. Markolat, szerintem, hát ezt nem kell magyarázni, tökéletes. Ugye ide beépítve hagytam a gyári Sony-s takarólemezt. Egyébként ez jól nézett ki, jól is néz ki vele, ugye ad hozzá az Extreme Rate egy ilyen matt feketét, de úgy gondoltam, hogy a tulaj biztos örülne neki, hogyha a gyári Sony maradna itt, ezt is építettem be. Bekerültek a klikki gombok is, ugye ezek az egérkattintósok, ezt mindjárt megmutatom, és ugye a videó elején össze tudjátok hasonlítani, ahogy megmutattam, egész más. Szóval oké, van egy egérkattintás, van, aki ezt élvezi, van, aki szereti, van, aki nem szereti, de egész más. Ugye ez DualSense kontrollerekre is elérhető, viszont ott még a ravaszokat is lehet be lehet klikkesre át lehet klikkesre szerelni, ugye az Edge kontrollereknél ugye a hármas reteszelő mechanika miatt egyelőre még nincsen megoldás arra, hogy klikkes legyen a ravasz, viszont hát ugye itt alapból beállítható rövid utasra, szóval annyi, hogy nem klikkel, de maga a működés az körülbelül ugyanaz, viszont az összes front gomb, rövid utas, klikkes, egész más visszajelzés van egyébként, ezt tényleg csak az érzi, aki személyesen a kezébe fog, viszont az egész kontroller ezzel az oldalsó begumizással egy sokkal masszívabb, robosztusabb érzetet kapott. Ugye ez a hátlap, ez több színben elérhető, fekete, fehér, átlátszó, meg nem is tudom már milyen színek vannak belőle összesen. Lerakom a linket, az Extreme 5-es linket, majd megnézitek. Igazából az átépítés az körülbelül így néz ki. Én azt gondolom egyébként, hogy minden hibát, amit felsoroltam abba a videóba, amin ugye kielemeztük szervizes szemmel, arra mindre hoztam megoldást. Nem tudom, írjátok meg, hogyha van nektek valami olyan hibátok, amire nem találtatok megoldást, és kíváncsiak vagytok rá, hogy hogyan lehet megoldani. Ígérem, hogy segíteni fogok, nyugodtan írjatok kommentben, bármilyen kérdésetek van, vagy problémátok van. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségeimet esetleg, hogyha nem szeretnétek magatok átépíteni a kontrolleteket, és szeretnétek megbízni ezzel, hardware aprós link is elérhető, ott az áraimat is megtaláljátok, hogyha valamiről nem találtok árat, akkor nyugodtan írjatok egy üzenetet, akár Facebookon, akár e-mailben, akár hardware apron is lehetőleg hamarabb válaszolok, ezzel nem szokott probléma lenni. Remélem tetszett nektek, ha bármi kérdésetek van, állok rendelkezésetekre, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!